Na szép jó estét kívánok, sok szeretettel üdvözlök mindenkit a mai live-ban. Amikor szokás szerint folytatjuk itt a nótoknak a keresgélését. Szerencsére, igazából már csak az állatdossziék vannak, és aztán el fog fogyni ez a csoda dolog. Kérem alássan, boldog új évet! Úgyhogy essünk neki a dolognak. Itt a brutális, sötét éjszakában. Ugye kibattyogok itt a kis udvarra. Ugye Juanita megvan. Szép estét. Főzabáltatom a majmot. Mi az atya úristen van itt nálam? Aha. Megváltoztak a kriopodok? Lehetséges volna. Jött egy frissítés. Ja, most már nem kriopodnak néz ki a modos kriopod. Akkor ezt is tudjuk. Mik a tervek? Hát a mai terv az, hogy ugye vannak itt ezek a fantasztikus nótok, és ugye ebből most csak rájöttem, hogy lehet egyébként úgy szűrni, hogy jó legyen a dolog. Tehát ugye itt van Helena, itt van Rockwell, bocsánat, a Melyin, illetve Nerva. Ugye láthatóan itt elég erőteljesen már majdnem mindegyik megvan. Most ez itt egy víz alatti barlangban van. Ez a tech cave-ben van. Ez is a tech cave-ben van. Ez szintén víz alatti barlangban van, úgyhogy azok most így nem lesznek. Viszont ami lesz, az itt a dossziék sokasága. És itt szépen kiválogatom, hogy melyik dosszié van meg. Nekem ugye tegnap a Brachiosaurus volt az utolsó, amit megkerestünk. A méhecske megvan. Utána következik a béka, ami nekem hiányzik. Na most, hogy minek után a béka hiányzik, így aztán azért el kell, hogy menjünk, de ugye tegnap megállapítottuk, hogy rosszak a koordináták itt a kis listámban, amit kilinkeltem. És nem... Hát hogy mondjam, jó koordináta, de rossz koordináta. Ugye minek után el van csúszva, így az elcsúszott koordináta van fölírva. Ami pedig gyakorlatilag... hogy van? Igen, tehát a 14... 80 valamennyi, ez valahol itt lesz. Hála az égnek, ez itt lesz valahol, és rájöttem, hogy amúgy így ki tudom rakni, csak ugye így megvilágítanak az állatok. Azt annyira nem szeretem. Tehát 14,8 szerintem 14,8. Igen, tehát... Jó, ez a húsevő szigeten lesz. Azt nem írja, hogy barlangban lenne, tehát felteszem, itt lesz a felszínen. Csak valami furcsa oknál fogva elkerülte a figyelmemet. Ja, és reménykedek benne, hogy nem fog kikresselni a játék. 81,4. Tizennégy, 8. Tehát ennek itt kéne lennie a parton. De én már ott van. Sunyik! Béka. Ja igen, csak tegnap beállítottam, hogy ha kiixelem, akkor elcsöndesedik. Elcsöndesedik, igen.
Nem, most azt akartam, hogy ne csöndesedjen el minden áron, de szerintem ezt vissza is állítom. Azt hiszem Advanced-be volt, ugye? Explore Note Audio. Igazából az volna jó, hogyha manuálisan lenne egy gomb, amivel el tudom csöndesíteni, de az nincs. Mentse, de? Így. Most kicsit szálljunk föl, mielőtt valamit elfogyaszt. A következő, ami hiányzik. Ugye Carbonemis megvan. Ami egyébként egy víz alatti barlangba lenne, ami felettébb érdekes, meg hát a Brontó is megvan. A következő Carbonemis után Karnó. 33-41-en. Ami azt jelenti, hogy 33-41 az valahol ott a vulkán és a jeges közt lesz. Let's go! Szedjük össze. Igen, továbbra sem a legizgalmasabb dolog, de minek után gyakorlatilag csak élőben játszok Arkot, és ezt meg akarom csinálni, így aztán ez most ilyen lesz. Azt nem tudom, hogy nem lehet nem így gondoltam, hanem így. Tehát more options. Nem lehet. Nem. Ezek a kifogyások, amik nekem vannak, ez nem a modok miatt van. Igen, a modok általában okozhatnak kifagyást, de itt nem a moddal van a baj, hanem igazából magával a játékkal. Meg ugye, amikor folyamatosan kidobált, akkor meg volt neki egy háttérbeli frissítése, amit nem jelzett sehol, hogy amúgy frissíteni szeretne, és aztán azért nem működött néhány napig. Na most éjszakabbra van még. Szóval lehet, hogy valakinél okozhat problémát alapvetően a mod, de itt most nem ezek a problémák. Hát az a sas nem tudom mit csinált, de nagyon érdekes volt. Már nézébe túlmentem. Föl le, jobbra-balra irányba. 33-3. És gyakorlatilag ezen a vonalon kell még előrébb mennem 41-ig. És akkor elméleti síkon megvan. Ha mindenki én velem akar beszélgetni, én most itt el vagyok magamban, na. Ha itt a chat, belakadtam a fába. Megint belakadtam valamibe. Nagyon jó a helyzet. Főleg így, hogy ilyen rettentő mód éjszaka van. Aha. Itt van valahol a cucc, csak... Itt volt. Megtaláltam. It lives primarily on flat, clear ground, where it can capitalize on its speed. Additionally, it seems to have no qualms about running away from larger predators instead of fighting. The horns of the Carnotaurus seem to be used more for fighting rivals than actual hunting. Érdekes. This doesn't mean the horns aren't dangerous, though. They can still eviscerate larger prey. Carnotaurus is one of the smaller and more compact of the large predators. Tehát elméletileg most ugye az islandeseket kéne, hogy mutassa, de itt mutat valamit, ami nincs ott. De mit? Carnotaurus fills a very specific role. Larger and almost as fast as a raptor,
A karka? Nincs meg a karkának a nótja a listába. Szörnyű. Hát ez hogy lehet? Az baj. Akkor azt nem tudom, hogy fogom megtalálni, ha annak nincs meg a listába a koordinátája. Már pedig azaz. A karka. Hát jó. Viszont akkor a következő, ugye a Castoros Mospos megvan. A következő Helicoprion alias Mr. Alkoholist. Mr. Alkoholist. Ő pedig 31-3 és 28-9, tehát az gyakorlatilag erre van tovább. Valahol. Kicsit északabbra. Szerintem lennie kéne. Elvileg minden állatnak van. 31 3 Én legalábbis úgy tudom, hogy minden állatnak van dossziéja. Úgyhogy elvileg van, csak ezek szerint hiányos ez a lista. Tehát nem csak rossz koordináták vannak megadva, de hiányos is. És valahol itt van 28. Valahol itt van az a nót. Csak a franc tudja hol. Tehát nincsen gond, mert mindjárt, ha nagyon nem találom, akkor mindjárt leszállok és kész. És meg is lesz. Hát ugye utólag került be a szúnyog is, meg a karka is. És mégis van mind a kettőnek nótja, ugye az az, ami ott hiányzik én nekem a listából. Csak az ugye nem csak abból a listából. Abból a listából azért hiányzik, mert nem vettem föl, a másik listámból meg azért hiányzik, mert hiányos a lista, úgy tűnik. Tehát hiába elvileg az összes nót és dosszié, mégse az összes, úgy tűnik. Helicoprion, alkoholista ló. Peaceful, annyira peaceful egyébként, ha közelében mész, megdobál szarral. Ezt mondjuk megcsinálhatták volna, ha már egyszer nem rendes kriopod akar lenni, akkor gyorsabb legyen, de mindegy. Jó. Következő. Hát az ott is marad, ha nincs meg. Mert a következő... Aha. Az bizony víz alatti barlangban van, ez a cnidaria. Ezeket nagyon szeretem, ezeket a jószágokat, aminek egy jól kimondható neve van. És Helena föl fog idegesíteni, és megint ki fogom szegényt kapcsolni, hogyha kinyomom, akkor maradjon csöndbe. Azt mondja, hal megvan, kompi. A kompi a következő 41-49-nél. Hát akkor irány vissza. Gyakorlatilag. Ha, minden igaz, igen. Ez a irány. Ja, az ott egy bázis, azért néztem, mi ez a sok piros. Hát nem tudom, Evolve-ban megmondom az őszintén, soha nem témeltem. De elvileg ugye kerültek be új dossziék, azt hiszem 2 vagy 3. Ugye konkrétan ezek. Azt mondja, 49.
Tehát ugye elvileg bent vannak valahol, csak azt még meg kell találni, hogy hol. Aztatat én így fejből nem tudom. Ebbe az irányba. 49,9. Gyakorlatilag majdnem 50-nél. Van ez a fantasztikus dossziés cuccos. Elvileg rajta kéne, hogy álljak. Jó. Igen, itt a probléma az jelen formában inkább az, hogy rohadt sötét van, úgyhogy... végül is majdnem rajta álltam. Ugye ez a sötét egy kicsit megnehezíti leszállás után a keresgélést. Na, nézd meg, már jön. Mit szeretnél te? Bolondsas. Hagyjál békén. Valahol itt van. Az isteni fákja mutassa az utat. Jó, inkább kiszagolom még egyszer. Jó, ott. Na. One of the smallest predators on the island, Compsognathus curiosaurus, can be seen as a pest, or a threat. Az a skorpió amúgy mit szeretne? Compsognathus is not dangerous or aggressive. In larger packs, however, it remembers its underlying carnivorous nature. After a group of Compsognathus grows to a certain size, their pack mentality always seems to embolden them to attack. Hello. For some reason, Compsognathus is not naturally afraid of humans. Rather, it seems to be quite curious about humans and their instruments of survival. They tend to be drawn towards humans out of this curiosity, and then call their pack mates to help Szokásos mellélövés azért discovery. megvolt. This usually leads to aforementioned pack aggression, with dangerous A results. pack aggression, azzal mindenki vigyázzon a pack aggression, mert úgy megagresszálnak, hogy nagyon. Close proximity to other Compsognathus, as their pack aggression takes over their behavior. Igen, kompi, diló. Their distress call carries quite far, rapidly alerting the Dilophosaurus, tribe and its pets to danger more Dimetrodon, efficiently, 28, and increasing the likelihood of 70. forming a so-called compy gang. Az egy jó kör. Akkor viszont... Várjál. Abba az irányba kell elindulnunk. Ha minden igaz. Vagy B verzió, hogy elnéztem a kanyart. Hogy még közben köd is van, igen, azt nem kapcsoltam ki. Ez a valóban így van. Ezt a ködöt ezt mindig elfelejtem kikapcsolni, és ott sétál lent egy Rex. Na nem baj. Most viszont kikapcsolom, mert nem tudom, hogy a köd miatt nem látok, vagy az éjszaka miatt. A köd miatt. Mit ad Isten? 28 fél. Valamitől fél. És most itt rásimítunk. Ennyi. Erre kell lennie nagyjából. Ez érdekes lesz. Ez valahol ott lesz szembe. Benne a susnyába. Olyan jó, megcsinálták. Gyakorlatilag egyáltalán nem lehet közlekedni itt a susnyába.
Eddig se nagyon lehetett, tehát a susnya az mindig olyan volt, hogy ha oda egyszer bementél valami nagy állattal, akkor baj volt. De most már még sűrűbb is. Gyakorlatilag leszálltam megint rá. Dimetrodon is a much calmer predator than most on the island. Because it lives off smaller prey than humans, it generally ignores anything much larger than a coelacanth. Dimetrodon is one of the few carnivores on A the island Dimetrodon that can nem be támad meg, csak ha classified as basztatod. reasonably friendly in the wild. The sail on Dimetrodon's back is an especially fascinating thing. Jó. It can be angled to provide shade from the sun and allows Dimetrodon to disperse heat. Dimetrodon. The inner workings of the sail can also Dimorphodon. restrict blood flow in the creature to hold in excessive heat. Together, these two traits allow Dimetrodon Észrevettem még egy hibát. in any climate, though they are most commonly found A Diplodocus is hiányzik ebből a listából. Tehát nem egy állat hiányzik a listámból. Ennek nem örülök. Jó, mindegy, a következő a Dimorphodon, ami szintén itt a közelbe lesz. Gyakorlatilag 26 és 70. Huszonhat, 6 és 70. Na most várjunk, ez itt lesz benne a sustyába akkor. Ó, de örülök, hogy azt se tudom, hogy hova megyek. Ez így jó. Áj. Inkább főszállok. Jó, tehát 26, ami azt jelenti, hogy egy kicsit visszább kell, hogy menjek. 26,6. Még egy picit. Jó. Illetve 70. Ami azt jelenti, hogy abba az irányba kell mennem még egy picit. És elvileg, ha itt leszállok, akkor rá kell, hogy szálljak. Hát. Tényleg rászálltam, itt van. Ezt most még sikerült is megtalálnom itt a sötétbe. Is another of the island's Jekyll and Hyde creatures. It is normally passive, sometimes even friendly. When provoked, it becomes very aggressive. Even against larger creatures. Én még nem láttam, hogy a hüde kurva friendly lett volna. A passzív az tény. Dimorphodon can make short work of smaller opponents, however, due to its large but lightweight Következő a Diplodocus. Dimorphodon should be low on the food chain. 25, 13. Hát akkor irányát a map túlfelére. A flock of angry or hungry Dimorphodon can take Át kell, hogy repüljünk a túlsarokba. So survivors should take care not to hunt near where a flock is gathered. Dimorphodon is one of the creatures on the island that is easily domesticated for companionship, but its use in combat is also quite clear. It will hunt in large groups to seek out enemy dino riders directly, harassing them to no end, regardless of the might of their mount. Tehát PvE-ben nem sok értelme van egyébként betémelni őket. Mindegy, de egyébként tényleg cukik tudnak lenni. Ha nem is nagyon, de kicsit. Hozzáteszem, egy fokkal kellemesebb volt alapvetően a nótokat keresni a dossziék helyett. Mert azokból legalább kevés volt. Dossziéból meg nagyon sok van és nagyon sok nincs meg. Hol vagyunk? Ó, még nagyon odébb. Ez valahol itt fönn lesz a hegyem. Megszakértjük ezt a pozíciót. Milyen jól néz ki itt a hóviharba a dolog. Jó.
20, várjál. 25, 10. Akkor ez itt a... Az ott mi? Ja, mamutok. Nem tudtam kinézni. Tehát ez valahol itt a túloldalban van. 25, 10. És 13, 5. Ez ott lesz kinn a parton. Egészen konkrétan, vagy nem? 13, de itt lesz kinn a parton. Ez nem lehet az. 25, 10, 13, 5. Ez Diplodocus. Nem Diplocaulus. Ez itt a probléma. Akkor a Diplocaulus el van csúszva. Jó megcsinálták ezt a listát, mit te mondjak. Azért furcsáltam, mert tudtam, hogy én nekem ez a nót, ez megvan. Vagy dosszié. Most akkor itt jön a következő kérdés. Ezek után. Tehát ha a Diplodocus el van csúszva Diplocaulusra, akkor most a 4083-on azon vajon a Direbear van-e? Kiderítjük. 4083. Hát akkor irány vissza. Nem tudom, hogy valahogy ki lehet-e kapcsolni ezt a körvonalas dolgot, mert az hasznos, hogy látom fönn a koordinátát, csak az viszont egy kicsit zavaró, hogy az állatok azok 300 méterről világítanak. Az annyira nem tetszik. Jaj. Pedig én reménykedtem, én bíztam ebben a listában. Viszont újra és újra cserben hagy. Legalább a naplemente szép. Vagy napfelkelte. Naplemente még az kéne, hogy lemenjen megint. Hát idáig itt a sötétbe röpködtem föl alá. Egyre inkább úgy látom, hogy csak meg kell csinálnom majd nekem azt a listát. Nem lehet bízni itt senkibe. Hát a Diplocaulus helyett a Diplodocus van ott. Hát most mit mondjak erre? Meg még rosszul is vannak amúgy fölírva a koordináták. Mert a rossz koordináták vannak ott. Jó, 40 egész 4. És most kell elfordulnunk arra, elvileg, így, arra. És el kell mennünk 83,8-ig. Ott lesz elvileg. A következő kérés ugye megint csak amint mondtam, hogy akkor ez most vajon melyik lesz? Hogy a teljes sor elcsúszott, vagy 2 van fölcserélve? Mert ha teljes sor elcsúszott, akkor most egyesével kell kibogarászni. Én nékem ezeket.
83 kontra, ne olyan nagy lendülette, 83,8. Tehát ha itt leszállok, akkor valahol itt kell lennie, gyakorlatilag mellettem. Jó, igen, tehát belső nézetben nem látok szart se, meg külső nézetben se. Valakit nagyon okádik. Te mész álltál föl, az Isten áldjon meg. Bolond ez a jószág. Állandóan fölszáll. Hol vagy? Holokátsz már. Hát nem igaz. Ott van. Jó, tehát ez most vajon mi? Found primarily among the island's redwood regions, Arctodus dirus. Ez legalább az volt, aminek írták. Many on the island have started calling it a dire bear, a name which is appropriate both due to its enormity and its territorial nature. The dire bear ignores most non-hostile creatures, while going about its daily routine of scavenging for meat and edible plant life. That is, until intruders enter the territory it considers its own, at which point the creature ferociously attacks. Most often, de jó volna, ha leszállnál, légy szíves. Nem értem, minek szálltál föl. Hova mész? Gyere vissza! Ne röpködjél, szálljál le! Ez hülye. Egy. Bolond ez a szúnyog. Valaki hozzá a kemotoxot. Being able to feed a dire bear both meat and plant life makes keeping one fairly convenient, regardless of igen, és akkor a Diplocaulus az hiányzik. And can harvest it without de várjunk, mert itt a Kalikó után... Ja igen, az víz alatt van. Dire Wolf, az megvan. Hát a Dodó. Hát nincs meg nekem a Dodó. 56-21. Hű, akkor megint keresztül repülünk a térképen. Ugye néhány kilométert ma is bele fogok tenni itt a csóri szúnyogomba. Már lassan nem is sunnyog, hát ha ennyit röpködök vele föl alá, akkor olyan lesz, mint papaszita. De kétajtós szekrény szúnyog lesz. A végén nem elvisz a célponthoz, hanem odahozza a célpontot nekem. Hadodó. Mik vannak? Nem is értem, hogy a Dodó az hogy maradt én nekem ki. Állj. ...56-21. Középen a túlfelin. És itt röpködnek alul a hőkövetős tilakoleók. 56 mennyi? 56-7. Jó. És arra. Arra megyünk. 21. Jó kör lesz. Valaki meg itt épített valamit. Jó tette. Ha építeni kell, akkor építeni kell. Ha félre hord a szúnyog, hát gyakorlatilag képtelen egy vonalon menni.
Vagy én vagyok a balfasz. Szerintem ez a valószínű. ...21-4-ig kell kimenni. Hát az gyakorlatilag majdnem kint van a parton. 21-4. És 56-7. Azt jelenti... hogy elvileg valahol itt. Érdekes a mozgása a jószágnak, már nem azért. Nem akarok én vitatkozni. Csak hát na. És meg így hova az Istenbe megy? Hova megyünk főni? Lőjelek tarkon. Mit csinálsz? Megálltál? Nagyon örülök, most már elhoztál onnan. Hát ilyet. Leszállok, azt elsétál. Dodo. More commonly known as the dodo bird. És ott van a dodó mellette. The dumbest creature I've ever seen in my life. It Hát wanders ez minden around the második beaches of the vásárlóra island, igaz, aki bejön pecking berries hozzánk. off bushes and being eaten by all manner of carnivore. Without the dodo, the whole island's food chain would disintegrate. This subspecies of the dodo has developed an unbelievably clever way to sustain itself. They mate constantly. I'm fairly convinced that they reach full maturity. Most majdnem within a mondtam week valamit, de being born. rasszista lett volna. This is the only trait keeping them populous on the island. While it can Jó. be done, Dodo. there is almost no Dung reason beetle. to domesticate a Raphis replicare. It cannot carry enough to be a beast of burden. Hát a It Dunki, does not a provide much Dunklauszteus a food, következő. Az and így it's too hiányzik stupid to show innen. companionship. It could work as a Dunklauszteus last-ditch food source, though. 44, So I suppose keeping 55. some around for lean Gyakorlatilag, times has a certain ha logic. 44, akkor följebb kell menni északra. És nyilván beljebb a map közepe felé. Mennyi dosszé van? Ja, tényleg most gondoltam bele. Hát ugye, hogyha van 90 akárhány állat, akkor nem meglepő módon valószínűleg 90 valahány dosszié is van. Ugye? Kilogikáztam én ezt. Kikezdhetetlen a logikám. 44. Egy komplett 44. Még egy kicsit följebb. Jó, és akkor most fordulunk arra. És 55-ig meg se állunk. Már persze, ha kibírja staminával a jószág, de kifogja. Valahol itt lesz a vulkánnak a lábánál a dolog. 44, 55. Ez annyira nem is a vulkán lábánál lesz, mint amennyire gondoltam. Sokkal inkább jóval arrébb. Elég jóval arrébb. Itt lesz a túloldalt, mi? Ja nem, ott van, látom. Itt van bent a srácoknak a kertjébe. Így egy fokkal könnyebb megtalálni, hogy a srácok körbeépítették. Azt világít messziről, hogy ott van. Nincsenek körülötte fák. Dunkleosteus, megvan! Ah, hát az elektromos vízipénisz a következő. Elektroforus. 36, 81. Az azt jelenti, hogy arra megyünk.
Dunkleosteus is an incredibly useful fish for coastal communities. Its powerful jaws make short work of the stone and oil formations found throughout the oceanic depths. Egyébként tényleg így van. While harvesting, Szedi Dunkleosteus az can olajat. defend its rider from all but the largest threats in the waters. And once it is past its prime, the Dunkleosteus itself can be harvested for a fair amount of chitin. Milyen kedves Helena elmondja, hogy ha megdöglött az állatod, legalább a kitint ki tudod belőle szedni. Jó. És 81. Ez itt lesz fönn a hegyen ezek szerint. Ezen a hegyen jó sok minden van eldugva. Gyakorlatilag minden második dolog ezen a hegyen van. Ez olyan lehet, mint a Harry Potterben a szükség szobája. Ide mindent is el lehet dugni. 81-4. 36-4. Tehát ez gyakorlatilag valahol itt van. Az jó sikerült. Na de itt hol? Mert ide ezt a ruin rendszert fölépítették. Régen ez nem volt itt. És mindent is ide dugtak. Az jó sikerült. Valahol le kell szállni, aztán ki kell szimatolni, mert ez így nem lesz meg. Hol férek el? Ekkora döggel. Itt. Itt, pontosan itt. Ezen a pozíción férek el. És ilyenkor szokott az történni, hogy aztán gyakorlatilag meglátom, hogy az orrom előtt van a cucc. Na várjunk, mert van egy ott lent. Van egy ott fönt. Ha. A szar lesz. Na várjunk csak. Ezt úgy fogom megoldani, hogy viszem magammal a szúnyogot. Vagy B-verzió. Megpróbálok oda repülni a szúnyoggal. Már ha látnám, hogy hova megyek. Elvileg itt az egyik. Ott van. Az lesz szerintem a dosszié. Bizony. És itt egy kicsit följebb is jelölt valamit. De szerintem... Despite its common name, it is actually a very long knife fish, and not an eel. It does not provide much meat, so many predators simply leave it be. Mindjárt. Kiszagolom még egyszer, szerintem az már megvan, ami ott fönt van. Mit csinálsz már, az Isten áldjon meg? Hát álljál meg egy helybe, mellelőlek. Ez hülye. Alone, this can take out a small creature. When attacking together, Electrophorus can even bring down the larger ocean life forms, and then feed as a group. Azt hittem, hogy lehullás lesz. Nem menjél sehova. Is to subdue large ocean creatures. Knocking out a plesiosaur or other giant deep-sea leviathan can be incredibly difficult. Thus, many tribes employ small schools of Electrophorus Deep-sea leviathan. Mik vannak? Na jó, hát szinte biztos, hogy megvan az a másik. Na, az Isten itt már. Úgyhogy szerintem ne tököljünk itt, hanem haladjunk tovább. Ne induljál sehova. Fölveszem Juanitát és megyünk a következőhöz. Ami pedig, már is mondom, hogy mi lesz, hát ha nem ugrik közben valami a nyakamba. A ló az megvan. Euritterid. Hűha, 44-49. Azt jelenti, hogy erre megyünk.
Nem túl izgalmasak ezek a kalandozások, de hát na. Lehet itt látni verekedő brontókat, meg fensíkra épült bázisokat, meg ilyeneket. Triceratopsokat kisbabával. Meg felhőt. Azt mondja, hogy 44 az mindjárt megvan. 44, hát 44 1, és akkor kicsit igazítunk arra 49. Tehát ez valahol itt lesz a hegyoldalba. Gyakorlatilag itt lent. Szokás szerint a kedvencem, mikor ugye susnyába le kell jönni. De ha minden igaz, ott is van. Ezt legalább nem nagyon kell keresgetni. Found only in the deepest depths of the waters around The the island, deepest of the depths. riptorids are dangerous and adaptable arthropods. As likely to hunt as they are to Nyavajás scavenge, tengeri a skorpió. riptorid Megvan, rarely has aztán csak difficulty pislogsz. finding food to keep itself nourished, even at the bottom of the ocean. Jó, és A innentől a Eurypterid's threat hiénáig comes megvan not minden. directly from its raw strength. Instead, it combines a hard defensive exoskeleton with debilitating poison to És powerful effect. akkor a The sting of the következő Eurypterid az increases torpor while Ichthyornis. reducing stamina, quickly rendering its opponent unable to defend itself. 72-64-en. While Eurypterids are not intelligent enough to be tamed, this doesn't mean they are without utility to tribes. They are a wonderful Azt source of hiszem erre. protein, and their digestive tract often Nem contains biztos, silica de majd pearls. kiderül. They sometimes even have ingested incredibly rare black pearls, used by survivors for advanced manufacturing, making them among the most valuable creatures on the island. Hát már nem azért, de szerintem van olyan jószág, amitől jobban lehet fekete gyöngyöt farmolni. De hát Helena az biztos jobban tudja. Helena az nagyon ért hozzá. Nem véletlenül volt ő itt a nagy tudós. Mert ért hozzá. Ácsi. Ugye a 64-en már túl is mentünk. Erre van. Annyira itt belemerültem, hogy mit mesél itt nekünk ez a Helena, hogy túlrepültem. Rossz volt a beesési szög, meg ilyenek. Tudjátok, mindig meg kell, hogy legyenek a kifogások, hogy mély baszta el az ember. Rossz volt a beesési szög, meg szembe sütött a nap. Az volt a probléma, igen. Nem más. Ott egy Rex. 72. Egész 8. És 64. Tehát akkor így ráigazítunk. Nagyjából arra. Így. Valahol itt benne susnyában, mi? Among the most Itt. vocal creatures on the island, Nem láttam hol, de Ichthyornis itt. piscoquis actually appears to be a relatively normal seagull. It primarily eats fish, and its distinctive cries can náci be heard madár. echoing over across the island's many beaches. Élopkodja As az you might összes expect from a cuccot. seagull, Ichthyornis will flee at the slightest provocation. Ichthyornis is a versatile and opportunistic Azt hunter. mondja, Its primary hogy... form of attack is to dive Erre into the megyünk. top layers of water and impale its prey. Azt hiszem. However,
since its food source can be unpredictable. Ichthyornis has developed a keen ability to steal food from unsuspecting travelers. Erre Their megyünk. affinity for shiny objects leads them to sometimes knock tools and weapons out of the hands of unsuspecting survivors. But Ichthyornis is too small to actually fly off with them. Ichthyornis egy surprised me pöcs. by being a very loyal and very social creature Állandóan once lopkod. tamed. It likes to ride on its owner's Ott egy shoulder kveca. and bring that Jó a person színe. treats, in the form of fish, of course, which its beak grip enhances with extra healing vitamins. The personality of Ichthyornis reminds me of a house cat hauling a trophy prey back home, except it brings extra healthy fish instead. Hát végül is pont olyan, mint a macska, egy igazi geci. A macska is pont ugyanekkora geci. Rá kell igazítani, mert aztán meg túlmegyek. 52-9-nél. Reménykedtem benne, hogy nem a mocsár kellős közepén lesz, de ez még simán lehet a mocsárban. Hát! Igen. Ez elég erőteljesen a mocsárba lesz. Valahol. Ilyenkor van a szívás. Mert hóthalvány fingom nincs, hogy hol van. És már most ordibálnak itt a környéken. Híha. Igen, tehát nem elég, hogy szart nem látok, beleakadok az állatokba. És a mocsárba vagyunk. De hát ez már megint de hova sétálsz, az Isten áldjon meg, úgy menj neki a fának. Pontosítást kérek Juanitától, mert ő tudja, hogy hol is van az, amit keresek. Hagyjál békén. Hagyjál békén. Én szépen kértem. Senki nem mondhatja, hogy nem így volt. Szépen kértem, hogy hagyjál a picsába. Nem értettél a szép szóból. Ichthyosaurus carnivore found in the waters Az around the Ichthyosaurus It is kíváncsius. slightly larger than a human, but that's still small Az a compared neve. to the leviathans roaming these waters. It seems to be very interested in any creature around its size, Very often approaching fucking and following interested. humans swimming through its waters. Despite its Na, appearance, húzzunk the innen, Ichthyosaurus mielőtt is neither valakinek fish interested nor lesz an a ocean mammal. seggem is Like beleharap. many creatures in the waters around the island, Következő. it is actually an aquatic reptile. Caprosuchus I után. can't think of a better mount for someone Caprosuchus starting to explore the island's Kentrosaurus. seas and waterways. Azt mondja, hogy Ichthyosaurus is ez a comparatively fast swimmer, and even in 78, the wild, will cozy right up 23-on to you van. and try to figure out what Most you're a doing. 78 Taming these is actually pretty easy, as they seem to love az, humans and will be fed and tamed az without the arra use of lesz. violence. Elvileg. Elvileg erre lesz majd valahol a búbánatba a pálya másik felén. Kedves Kentrosaurus dossziénk. Aztán azt tényleg nem tudom, hogy akkor tulajdonképpen a karka meg a rhino az hol lehet. Valószínűleg az majd így egy ilyen külön vadászás lesz, hogy azok meg legyenek. Mert azok eléggé el vannak dugva. Legalábbis a lista készítője elől mindenképpen. Bálintunk pedig a saját kis univerzumával játszik. Ezt mindenki értelmezze úgy, ahogy szeretné. És ott egy vadrányó. A szúnyog.
Valaki hozza a kemotoxot? 78. 23. Ezzel észen a koordináta, és ott egy Brachio. Szép Brachio egyébként. Tetszik a színe. 78. 23-ig. Elköröppenni. Na de hogy az hol lesz? Az majd kiderül, amikor odaértünk. Szerbusz Márk, üdv néked, mi a helyzet, hogy vagy? ...78... Aha, ott lesz valahol a piros közelébe. 78-23... Itten lesz. Hát szokás szerint ezt se találtam még meg. Megint érdekes a mozgása a dögnek, ahogy leszáll, de ezt most hagyjuk. Szóval egy érdekes fáziskéséssel adta a pofont a jószágnak. Ez meg van, megint sétál. Lelövöm ezt a bogarat. És megint elviszel? Hülye bogár. Figyelj, Márk, én most inkább itt szépen magamba gyűjtögetném a dossziékat. Mert hát no. Ne lopjál semmit, hagyjál békén fúj. Mi az a másik az? Stegosaurus regium. It is much more formidable in matters of Jaj, repülök. self-defense. In fact, ezt it is se találtam még arguably meg. the pound-for-pound Ez mi champion volt? of not only the Stegosaurus, Leopleurodon magicus is a Leopleurodon. mid-sized ocean creature. A Kentrosaurusból a Leopleurodon az egy éles váltás volt. But from the tales Jaj, other repülök. tribes have shared, it compares to no other on the island. The rumors indicate that this beautiful creature has magical properties. Bizony, olyan varázslatos jószág, egyszer témeltünk, azt ott hagytuk a picsába sajnos. A varázsos halas izé, amúgy nem is hal, meg nem is dinoszaurusz. Sokan összekeverik, de valójában nem. És ha jól emlékszek, a Mosasaurus sem számít dinoszaurusznak. Leopleurodon is rumored to bring good fortune to those Azt mondja, adventurous enough to hogy tame it. Leech. Hát a Leech. Leech. Tribes have apparently managed to obtain treasure beyond Hát a their Leech az wildest most dreams. nem, az valamelyik barlangban Supposedly, van. even after you've gained its favor, Utána viszont a Xiphactinus és a Leopleurodont azt már ki is bekeltük. even the strictest of captivity. Azt mondja, 83-23-ban van a következő. 80... Aha, 83-23 az... A 83 az... Na. Ja, állandóan eltévedek. Arra lesz, ugye? Arra bizony, itt lesz azon az indokolatlan szigeten. 83. Igen. És 23, az pedig arra lesz. Valahol itt bent a susnyában. Ott van, már látom is. A bazi nagy hal. Is probably the largest fish in the waters around the island. Its meat is also extremely succulent. Very big A hal. surprise given its size. Úristen, very It big. is often traded with the same value as Következő, prime meat, Megalosaurus. and colloquially called prime fish. Of course, Után not all Lead Sixthus meat is jön this high a quality, but most of it is.
A kedvenc állatunk, a meganura. Az a mocsadék szarházi pöcs. Legalább messze van? Hát a pálya közepén. Annyira nincs. Induljunk meg a pálya közepe fele. Merre van az? Arra. Meganura 54-41. Az valahol itt középen van. Mad with obsession, as if all evil were visibly personified and made practically assailable in this one creature. Despite its large size and the fact that it may well be strong enough to carry heavy loads, Xiphactinus does not appear to be intelligent enough to tame. Nevertheless, szóval megmondta Helena, hogy a Xiphactinus az hülye, mint a segg. Ezért nem lehet betémelni. Hát ez szomorú. Pedig amúgy tényleg menő lenne. Tök menő lenne Xiphactinusen bázist építeni. Ha mekkorát lehetne már építeni rá. 41. Akkor viszont, ha 41, akkor erre kell mennünk tovább. 54-ig. Az mondjuk annyira nincs messze, ez valahol itt lesz a vulkán meg a Redwood közt. Redwood széle? Ja, Redwood széle. Olyvá tűnik, hogy a Redwood széle. Na de vajon hol? Ezt is berejtették ide a falba, mint a másikat? Az nagy geciség volt ám. Valamelyik Survivor Node benne volt a falba. Halló! Ha oda köszöntünk neki, na. Ott van. Ez elég erőteljesen benne a falba, ahogy sejtettem. Mit akarsz? Ki vagy? Hagyjál békén. Nem, fúj, menj innen. Azt jött még egy hátulra, ezek egyre taktikusabbak. Meganura quadpenna is an especially large species of dragonfly. Actually, it is a type of griffinfly. Ez is ilyen úristen, very big élőlény. That looked similar to dragonflies. Like most griffinflies, Meganura is carnivorous, but it is typically not aggressive towards humans unless provoked or challenged for food. It lives primarily úgy látom, Bálintunk olyan jót játszott a mezébe, saját kis világával, hogy átment Wallpaper Engine-be. Az se rossz végül is. Though not often aggressive, Meganura will not turn down a free meal. They quickly appear in large numbers to igen, a Leech az bent van egy barlangba. Mosasaurus utáni pedig a Moschops. Hát a Moschops, egy jó Moschops az is kell. Moschops, hol van a Moschops? Annyira megörültem neki. 64-17. Híha, az egy jó kör lesz. Az erre van, azt hiszem. Ja, 64. Ja, erre. If there is more oxygen in the air, this could explain Meganura's growth. Tudományosan valóban igaza van Helenának abban, amit mondott, hogyha több az oxigén a levegőbe, az megmagyarázhatja, hogy miért ekkora a Meganura, viszont azt nem magyarázza meg, hogy az emberek hogy maradtak életben. Mert elméletileg, hogyha több oxigén van a levegőbe, akkor az ember az így megkotlik. Mert hogy olyan hülye élőlény, és nem nagyon bírja az ilyenfajta változásokat, hogyha túl nagy mértékűek. Legalábbis én így hallottam. Ezen a hegyen lesz itt a cucc valahol. Tévedtem.
A hegy lábánál lesz a cucc. Nem rajta a hegyem. Igen. Az az igazság, hogy itt már megint mocsok sok a fű. Ezt Evolve-ban meg lehetett volna találni szerintem. Probléma nélkül. Viszont ezzel a brutális növényzettel, amit ide csináltak, ezzel elég nehézkes. Moschop cebu mutante in the wild is a lazy, cowardly creature that typically lives in Lusta the és island gyáva. forests, primarily making Ilyet its home ismerek. among the great redwoods of the western regions. It survives by being extremely flexible in its eating habits and completely averse to fighting. It never starves, since it can eat just about anything. It runs at the slightest provocation, but is still often preyed upon. What makes Moschops particularly interesting is what it can be Olyan trained magas to do with its labdákat dob eating föl habits. néha With a versatile Helena, hogy palate az and valami tough fantasztikus. Moschops can be tamed for a Oviraptor. unique ability. Over time, it can be accurately taught exactly Oviraptor which things után to gnaw, az increasing the ovis jön. likelihood of Hűha. harvesting the specific resource its master desires. Mi az For Isten example, történik itt? teach it to prioritize chewing Az egy prime meat, titannó? and prime meat will be easier to egy harvest from the titannó. flesh it consumes. Azt most nem. Likewise for rare plants materials, and so Most nem forth. titannózunk, mert Just titannóztunk don't expect kétszer. Moschops to protect you though. Even after taming, it will quickly flee when enemies are nearby. Regardless of being fed A well, birkát keressük increasing its strength, or how much 73-74-nél. affection you shower on it, Moschops retains its inherent cowardly nature. Its lack of combat might deter the use of this companion, but the ability to ride Moschops while making use of its diverse harvesting is a rare treat. 73. Üj, kontra. Várjál, igazítsunk a röppályán. Ne nagyon térjünk el a dologtól. 73-74. Elég erőteljesen a pálya másik fele. Egyszer meg lesznek. Nem tudom mikor, de egyszer meg lesz az összes. Egy kicsit visszafele kell igazítanom, itt jobbra kell húzni a dögöt, mert már fölfele megy. Már 72 félnél járt. A fene az anyja úristen, tehát milyen GPS van ebbe a dögbe? Meg hát nem is túl gyors. Megint erre jutottam, hogy szegénykém nem túl gyors. Hetvenhárom, 74. Itt lesz a bázis túloldalán. Hát eléggé rendesen a túloldalán. Fogalmazzunk úgy. Kontra. Itt lesz lent. Nem tudom mit csapkodtam agyon, de így járt. Jaj, Rodon! Hát a nem bánt. Jön a nem bánt. Aztán bánt. Ott lesz. Ha várja. Since arriving on the Birka! island,
I have encountered dozens of fascinating creatures whose behavior has never been studied or documented. And also sheep. Granted, Ovis arcum is quite different from the modern domesticated sheep, and even from wild sheep species such as Ovis orientalis. The unique markings on its face give it a striking appearance, and the male's horns possess a unique shape that is unlike Megmondom az őszintén, sose figyeltem, hogy bármilyen jel lenne, vagy ilyen ezért csíkocska lenne a fején. Ovis megvan, Paki 65-40. Some survivors have found herds of Ovis to be useful in farm life. Their wool can be repeatedly safely shorn with the proper tools, and cooked lamb chops 65-40 az megint egy szép túra lesz. As is their hyper-nutritious mutton. Every now and then, a tehát valahogy meg survivor kell with a sense csinálni of ezt. humor will attempt to utilize Ovis as a mount. Még jó, hogy ezt nem úgy találtam el, hogy egy live-ba itt 12 órás live-ba gyűjtögetem. Az biztos, hogy ezért leborultam volna innen a székről. Perhaps uncomfortably so. I don't know the tribe's actual name, but I refer to them as sheep lovers. He? Hát kufircolták a birkát? Hát ezek hogy lehet? Milyen okból kufircolták Csóri birkát? Ilyet? Nem figyelek oda egy percre, aztán már erről beszél Helena, hogy az egyik tribe kufircolja a birkát. Mik vannak? Azt én még azt hittem, hogy én látok hülyéket mindenhol. Hát az a szerencsétlen nő mit láthatott? Miközben kufircolták ott a birkát. Ez most teljesen megrázott. Ez a csodálatos tény, hogy kufircolták a birkát az arkba. Jaj, várjál. Remélem nem mikroraptor vagy. Pachycephalosaurus is a bit of a conundrum. It is a very passive, even friendly herbivore, common to much of the island. At the same time, it is one of the nagyon friendly, főleg mikor véletlen megütitek. Encountered on the island. Its charging headbutt is a display of sheer physical power and can kill much more quickly than you might think. While Pachycephalosaurus is generally friendly, it has a short temper. Its fight or flight response always seems to choose fight. The Pachycephalosaurus becomes extremely aggressive once attacked. Additionally, it is an incredibly fast sprinter, so escaping from an enraged Pachycephalosaurus is very difficult. Pachycephalosaurus is an excellent battle mount for those who want to ride a smaller, nimble combatant into the fray. Because of its particular musculature, it cannot effectively carry large quantities of resources. It can, however, move with brief, magnificent bursts. Még mielőtt valakit leszedne a 20-as tilakóla. Még azelőtt pofán durrantom. Azt úgy se akarja senki betémelni. Csodás 20-as szintjével. Jó. Paki. Paki. És aztán jön a Pachyrhino. Ami pedig 77-20. Most a 77... Ugye az... Ha hogy mondjam, tehát hogy az így arra. Ha minden igaz. Ha nem, akkor tévedtem. De hát megszokhattátok már, hogy én állandóan tévedek. De ez most kivételesen szerintem nem tévedés, tényleg itt lesz. Szerbusz Defcon, üdv néked, mi a helyzet, hogy vagy?
Azt mondja, 77, 77, 20, ez már, itt már voltunk. Itt már voltunk, csak valahogy ez nem lett meg. De legalább élvezhetjük az ARK szépségét. Hetvenhét, 20, az valahol itt lesz. Azt elhiszem, hogy a meló az kiszívott. A meló az rohadék. Úgy látszik, messzebb vagyok a kelleténél. Egy kicsit sokkal messzebb vagyok a kelleténél, úgy látszik. Ácsi. Ott van valami. Kérdés, hogy az az, amit keresek. Az. 90%. Hát megvan a 90%. A következő az már a 100%, de hát az addig nem lesz meg, amíg nem tekkévezünk, az fix. De a 90% már megvan. Affected creatures are sometimes hungry enough Szálljál to ignore föl. the effect, Köszi. and humans seem immune to it. Jó. Conversely, Mi a következő? it can seemingly invert this phenomenon at will and coerce creatures Paracer into attacking. megvan. Pachyrhinosaurus is an Parasaur. excellent starting point for anyone new to tame. It is fairly 71-32. easy to train, Az can carry enough to pedig... be a simple pack animal, and is not as Az deadly pedig as some of the larger herbivores. 71-32. Az így ebbe az irányba lesz szerintem. Aztán majd kiderül. And its rider from nearby predators, or draw attention if desired, making it a potential lifesaver in a pinch. Valamerre erre. Azt mondja, hogy 32 kontra, és akkor egy kicsit északabbra a 71-hez. Hűha, ez itt benn lesz az éve? Mocsárba? Az egy jó kör lesz megint. Hát csak tennem. Húha, itt 2 is van. Vagy 2 valami. Mindjárt megszakértem, hogy mi ez a 2. Valószínűleg mind a 2 izé. Az megvan. Parasaur megvan. Hol a másik? Itt volt még egy, azt nem tudom, hogy fölvettem-e már. Ott van. Jajjaj, repülök. Szerintem ezt már fölvettem egyébként, de azért ráellenőrzök, hogyha az jó került. Parasaurolophus appears to be low on the food chain and is hunted by everything, creatures and humans alike, which explains its skittish nature. It is a good source of meat and hide. Igen, if you can ez manage to keep up with megvolt. it long enough to Így kill kígyó. it. Despite being what most tribes consider a relatively useless Hülye creature kígyó. to tame, I once Jó. met an interesting Parasaur woman megvan. who tamed an entire herd of them. She Parasaur informed nem a me that many leghasznosabb overlooked the creature's potential. állat. She even De a dossziéja graciously az gifted me kell. a fancy saddle to put on my Mit own csinálsz? Az Isten Parasaurolophus áldjon meg, one day. szálljál már le. As a relatively simple creature to domesticate, Parasaurolophus is commonly one Az of the izé first volt. mounts Jól a tribe láttam. will be able to Itt a acquire. kroki. Its ability to run relatively fast for lengthy intervals
makes it a solid mode of medium range Jó, transportation. Parasaur megvan. No ability to defend itself Hihi, or its Pegomastax. rider in a traditional sense. A pedotaxi. Smaller creatures, however, A következő célpontunk pedotaxi 82-62. It also has decent Azt weight jelenti, capabilities, which hogy could prove useful for abba nomadic az tribes irányba as they kell work to mennünk. establish a presence on the island. Ha minden igaz. Aztán majd pontosítunk rajta. Aránylag. Még az is lehet, hogy egészen eltaláltam az irányt. Mindjárt 80. Úgy, 80, az a megvan, 82, 62. Vagy hát majdnem 63 igazából az. 82. Jó. És akkor arra. Majdnem 63-ig. Elröppenek. És ott lesz a Pegomastax. A vérmes Pegomastax. Túlrepültem. Nem baj, négylábú segítségünk, az mindig itt van. Ott van. Vagy jó, te... Szerintem gyere, az kész. Gyűjts ki néhány fát közbe. Úgy, nagyon jól csinálod, ez az. Gyűjtsed őket. Nézzük, mit mond a Pegomastaxról, erre kíváncsi vagyok. Ez kurvára skorpió. Are far more disturbing than most of the dinosaurs. Mert ez nem az. Hopp, valamit megöltem. Pulmonoscorpius gigantis injects its victims with a tranquilizing poison. Én nekem mindig ilyen a pulcsim. This subspecies has a large pair of pincers. Tükrözve van a kamera, mert nem tudom miért. Mert így normálisabban néz ki. I've never seen another scorpion that has this adaptation, but I've never seen another scorpion that's larger than I am either. Trying to tame a monster like Pulmonoscorpius gigantis sounds like a crazy idea, but I suppose the ability ott a másik, az lesz az szerintem, azt kerestem. Nem baj, legalább közben a skorpió is meglett. Among the bottom of the island's dinosaur food chain is a small herbivore called Pegomastax fructurator. It is content to spend all day alone, gorging itself on far more food than you might reasonably expect for a creature of its tiny stature. Its beak appears perfectly evolved for collecting food from plants, while avoiding the indigestible fibrous strands. Pegomastax is likely to ignore any nearby creature and continue foraging, unless it's attacked, at which point it turns into a very aggressive, though rather unthreatening opponent, shrieking and whooping far above its actual threat level. You would expect a creature this small and weak to live in flocks. A Pegomastax seems to be fairly solitary in nature. While not pretty and far too small to ride, tribes often keep Pegomastax around as a kind of farming aid. Its skill at scavenging means that it collects an extraordinary quantity of seeds and berries, while also handily gathering the rare flowers, mushrooms, and other ingredients necessary to cook up unusual concoctions. Nem sok mindent mondott arról, hogy egyébként mi az Istenért lopkod állandóan. A kis kleptomán rohadék. Jó. 47 megvan. Most már csak a 71 kell.
Van itt minden. Ha buli van a hegytetőn. Na. Na, hol van az itt? Szerintem én nem oda dobtam egyébként, de mindegy. Ezen most nem fogunk összeveszni, ha ki tudok jönni innen. Jaj! Ott lesz. The much larger ancestor of water Pelagornis. or pelican, Pelagornis myocenis shares many traits with its modern-day brethren. However, it seems to spend far more time hunting for fish over the open deep sea. In fact, I have rarely spotted a wild Pelagornis anywhere near the coasts of the main island, as it prefers to rest its wings by paddling on the ocean's surface rather than waddling along the island's beaches. Perhaps this behavior is a result of its survival instincts. The early Miocene was a post-dinosaur epoch after all, and Pelagornis would not be accustomed to such predators. Considering how quickly it flees from humans, one can hardly blame its caution. Because of its ability to fly, walk, and surface swim, a tamed Pelagornis is one of the island's most versatile mounts. But this comes at a cost. The same webbed feet that allow Pelagornis to serenely maneuver along the ocean's surface prevent it from carrying prey off the ground, which may limit its appeal to some survivors. Hát ezt is megtudtuk. Hogy a Pelagornisnak büdös a lába. Ja, nem ezt mondta? Akkor nem szóltam. Phiomia ignavis is Ennek meg another büdös a of the island's segge. generally docile herd animals. They are small enough that almost any predator can bring them down, but large enough to provide plenty of meat. Were it not for the protection of the herd and their instinct to run from any predator, these would almost certainly be. Soha nem láttam még, hogy a fiómiák azok Phiomia's tusks hordába lettek volna. make it especially suited A to mamutokat scavenging még plant igen. life from the A ground. fiómiát. It uses its tusks to dig up loose plant life. Valamit and itt uses its elnézett stubby szegény trunk Helena. to scoop the foliage into its mouth. Adult Phiomia often dig up food for their young, and watching a baby Phiomia attempt to use its trunk can be quite Piranha. amusing. While it is completely Hát possible to tükörpony track dossziét kell Phiomia around, keresni. they are a meager choice. They work very well, Tükörpony however, dosszié. as pack mules. If you feed the Phiomia 68-67, it serves as a az laxative azt in the creature's jelenti, digestive system. Knowing hogy- this, tribal arra. communities often keep a herd of these as livestock to produce mass quantities of fertilizer. Hello Chris, üdv néked! Mi a helyzet? Hogy vagy? Azt mondja 68. Hova? 68-67. A következő koordináta, amire mennünk kell. És ez pedig a tükörpont lesz. Valahol itt. Valahol itt kell landolni ehhez. Azt kis szart nem látok. Ajjaj. Na szóval. Tehát ezt tudjátok mi lesz? Tükörponty. A tükörponty az jó. Megmondtam neked, hogy ez egy szájba baszott tükörponty. Piranha! Mondom, kurva tükörponty. Piranha! Tükörponty, bassz meg! Piranha! Megapiranha magnetmorsis is a carnivorous fish A found mega fairly commonly tükörponty. in the rivers and ponds of the island. Its bite is incredibly powerful. I've even seen them break through the armored turtles of the island. Megapiranha has one of the strongest bites Megapiranha. of any creature on the island. When encountering a megapiranha, be on the lookout for the rest of the school.
No one megapiranha is an overwhelming threat, but their tendency to swarm prey Ó, egy can megapiranha make is short work of much leszedi a larger and páncélt, mint stronger annak a rendje. creatures. Ha a Any bolond given jószág megapiranha ez, is easy to kill, but killing the azt entire mondja, school can be a Prokoptodon. daunting task. Ezen a szerveren még nem Like vettem some föl of a the other creatures on Prokoptodont. the island, a tamed 72, megapiranha is best 78. suited as a guard. Their high Az azt metabolism makes them jelenti, require more food hogy than many other abba az creatures. irányzékba kell But they are very megindulni. adept És at ott van egy hunting their own Rex. food, particularly the coelacanths. Soha nem tudom, hogy mikor, melyik szerveren vettem föl melyiket. Nem mintha olyan hű de sok szerveren játszanék, csak ugye itt volt ez a váltogatós dolog. Azt mondja, 72, állj. Kicsit visszább. Igen, mert itt is van. Valahol. Na, már jönnek. Hagyjál békén. Na, itt van. Tehát azt mondta az előbb Helena, hogy a fiómi a hordában van. Ez kurvára egyedül van, de mindegy. Na, nem azt mondtam, hogy hagyjatok békén. Igen, ezt most szerencsére ez most nem fog elindulni, mert ezt egyszer már kinyitottam, csak másik szerveren. De legyen kimaxolva. És akkor mindjárt nézem, hogy mi a következő. Na, csak húzunk innen, mielőtt megcsípkedik a bokámat a hangyák. A következő pedig azt mondja, Prokoptodon, Pteranodon, 67, 77. Az azt jelenti, hogy valamerre erre. 67. 67, 77. Hát ez nem volt messze, ha tényleg itt van. Már pedig azt hazudja. Ha minden igaz. Ugye valahol itt a környékbe kell lennie. Ott van. Mennyivel jobb így keresni őket, hogy felszállok, azt már ott is vagyok. Ha gyorsabban halad a dolog. Pteranodon wyvernus is a large pterosaur, capable of flying more quickly than any creature I have witnessed on this island thus far. It seems to have relatively Rányog poor natára mit stamina in mondhat? comparison to its quick speed, however, making frequent pit stops on the beaches before taking off again. While other humans I've seen on the island still insist on calling it a pterodactyl, this is inaccurate. Pteranodon wyvernus' Beszorult poor a fighting and farkas. defensive skills mean they Na are mindegy. likely to scavenge any number of dead animals, rather than engage in dangerous combat with other creatures. They also flee at the slightest sign of trouble. Because of this, they are one of the most common creatures to be found Jó. diving across the island's skies. Pteranodons seem to be among the most Következő popular flying companions from what I have witnessed. pedig, azt mondja, a Possibly because they púrlovia are relatively után easy to tame with Quetzal. a slingshot or bow. Ha nincs meg a Quetzal. Mounting a pteranodon must Az be among the 87, fastest and safest ways to 23. get around the island. Az But it fájdalmas doesn't lesz. provide any Az measure a of map secrecy másik fele. in comparison to travel on land Arra. through the dense foliage. Szerintem az konkrétan a kedvenc indokolatlan szigetemen lesz. Hát ezeket teljesen esélytelen szerintem segítség nélkül megtalálni. Hát még valamelyik segítséggel sem megy. De hát szerencsére megvannak a koordináták, így aztán csak oda kell találni. Az más kérdés, hogy olyan arkosan működnek a koordináták is. Ugye azért ugye el van csúszva a mapa koordinátákhoz képest. Ha lerakom a
markert, akkor az nem ott van. Úgyhogy azért küzdős. De majd tervezek egy-két hétvégénbe bele fog telni. Majd ki akarom gyűjteni akkor rendesen. Hogy akkor hol vannak ezek pontosan. És egy kis videóban összefoglalom a dolgot. Mert ugye pont ebbe akadtam bele, hogy gyakorlatilag a nótoknak jó helyen van a koordinátája. Már úgy, hogy az elcsúszott jó helyen. Vagy hogy mondjam. Vagy hát pontosabban ez az elcsúszott jó hely. Tehát itt ugye az állatoknál az elcsúszott koordináta a jó, a többinél meg a rossz koordináta, ami a jó koordináta jó, tehát van baj. Így nem olyan egyszerű alapvetően megtalálni őket. De azok után, hogy rájöttem, hogy ez fönt áll, utána már egészen könnyen megy. Csak először így néztem, hogy miért van az, hogy az összes többi koordináta jó volt, ez meg nem. Aztán realizáltam a dolgot. Azt mondja, mit mondott? 87-23. Akkor jó tippeltem, hogy itt lesz valahol. A kedvenc indokolatlan szigetem. 87... 23. Azt még majdnem jó szögbe is érkeztem. Na nézzük, hol van az a bizonyos. Okay. Állj, ott volt, ja, ott van bent. Igen, néha ezt is olyan furán mutatja, hogy hol van az arra. Az erre meg az arra. Megvan. Mondom, megvan. Mondom, megvan. From afar, it's hard to believe that Quetzalcoatlus is one of the largest aliens on Earth. It shares a similar silhouette with the pteranodon and nests near the absolute highest peaks. Upon closer inspection, though, Quetzalcoatlus is an enormous creature of tremendous power. Hát, elég jó nagy, ez nekem is föltűnt, hogy jó nagy. Imposing beast would be so skittish. Unlike other creatures of its size, it is more likely to flee than fight. I suppose the decision to flee from nature keeps the species alive on an island with so many dangerous predators. Érdekes. But then how does it eat enough to sustain its massive size? De nincs kipipálva. Az hogy van? Mondjuk a piranya sincs kipipálva, pedig azt is most vettem föl. Nem értem. Ja, és ebből a listából egyébként a rájniognata is hiányzik. Az nem tudom, hogy van, akkor az lehet, hogy továbbra is a... Most pedig a Sabertooth. 77-26. 77-26 az valahol itt lesz, az is a közelbe szerencsére. Nem annyira közel, mint az előbb, de... 26. És akkor... északnak. Ott a túlparttól lesz valahol. Jó, valahol itt van. Itt rejtezik. Valamelyik kő mögött szerintem. Megmertem volna esküdni rá, hogy bedugták a kő mögé. Szarházi játékfejlesztők. Állandóan bedugja érted a kő mögé, hogy ne találd meg. Hát most ezt hogy találja meg az emberfia? Smilodon brutalis is a solitary hunter, generally found Vizé, in vigyorgó lightly cica. wooded areas. The island's mountains are the perfect habitat, as the mammal's Vigyorgó fur cica. keeps it safe from the bitter temperature. While its huge fangs are excellent for delivering death blows, the creature's claws can be just as deadly. Despite normally being a solitary creature, Tudtommal egyébként törékeny volt a foga, és vigyáznia kellett, hogy le ne törje, de nem tudom, hogy mi alapján lett a nót fölvéve. Van a bolond hal.
Either way, Smilodon Kroki. brutalis should not be underestimated. 77-42. While not as fast as raptors, there's no denying the Az saber-tooth's gyakorlatilag increased resilience az and erre power. lesz. In addition, well-trained saber-tooth can be taught to use their claws to flay corpses. This may sound morbid, but it is among the best ways to quickly gather large quantities of hide from the giant beasts of the island. Melyik részére gondolsz, hogy durva volt? Ja, az elhelyezés? Hát, elég nagy paraszt volt, amelyik berakta oda a kő mögé. De most azt hogy találod meg? Hát, ha nem tudod, hogy ott van, akkor életben nem nézel be a kő mögé. Ez is itt lesz valahol a kövek közt már megint. Remélem, hogy itt van mellettem közvetlenül. Ott van egy. Kedves farkas. Kedves Juanita. Legyél szíves, haladjunk. Ögy. Among the island's Nagy swamp-based kroki. threats, Sarcosuchus excubitor is a lot like what you might expect from a giant crocodile. A patient killing machine. Igen. It spends A much nagy of its krokodil days az lazily waiting in the olyan, river mint for egy you to nagy walk near. krokodil. Nem tudom, hogy That tudtátok-e, said, ez it egy is fontos not opposed to információ scurrying amúgy. onto land and pressing the issue when hungry. A good tactic for escaping Pont olyan a these nagy predators krokodil, is to mint jump amit into egy the nagy water, krokodiltól as most are várnánk. slow swimmers. This is a bad tactic for escaping a Sarcosuchus, obviously, as they are actually faster in the water than they are on land. Whether in land or water, it utilizes a well-rounded arsenal of attacks to display its prowess as a hunter. If it desires to grab a Lemerül a predator and spin telefon. into a death roll, Előfordul, quickly lunge forward for a surprise de attack, már nincs sok or target a hátra. foe directly behind it, it is Trilobita, able to do so with az extreme megvan. ease. Sarcosuchus is a ferocious creature A that even trilobita causes the fearless után piranha jön to flee a... at the sight of it. a nem bánt. Despite being Ráteszem ide a river-dwelling dokkolóra a creatures, telefont. Sarcosuchus seem quite at ease in the oceans. More than a few fishing communities use them Hát as nem mates, tudom, azért szerintem simply to abban help megegyezhetünk, hogy fight egy off krokodil, megalodons, aminek or to gyakorlatilag gain állva access beleférsz a to the szájába, az elég resources nagy. found within the reefs. Jó. Trodon. 75-78. Na most az akkor arra lesz. Gyakorlatilag valahol egyten erre lesz. Valamelyik túlsó szigeten. Szerencsére... Mondani akartam, hogy meg lesz már itt mindegyik, de nem, most nézem, hogy az egyik az víz alatti barlangban van. Úgyhogy az nem lesz meg. Mert azt már nem fogjuk ma erőltetni. Többit azt összeszedem. Aztán holnapra maradnak az ilyen kalandosabb helyen lévők, amiket meg kell keresni. Aztán meg ugye a tekkéves. Azt hiszem 3 darab. Ja, meg a karkát még rá kell jöjjék, hogy hova a francba dugták el, mert az nincs benne a listába. Viszont karkát meg már témeltem. Tehát nem hiszem, hogy a témelés adná meg. Szimat szörény. Van itt 2 is. Quite possibly the most intelligent non-human Trodon. creature on the island, Trudon magnanimous És a is an másik az incredibly mi? fast Azt learner. fölvettem, hagyjatok. It understands meaningful experiences much faster than other creatures, including humans. And its social nature means it also teaches its packmates, making them smarter Na, too. If hagyjatok Trudon's már békébe. cleverness didn't make it formidable,
then its tactics and biology would. Gyere. It specifically pack hunts at night when we are most Ja, ezt már fölvettem. Akkor ne gyere. Vagy hát most már gyere. This audacity is made especially dangerous due to its serrated fangs poison. Valószínűleg van róla info a neten, csak ugye én most gondoltam, jó hiszeműen, hogy ez a lista, akkor minek után elvileg ez a teljes lista, akkor ez teljes lista, de júj. De hogy annyira nem teljes, mint amennyire kéne, hogy legyen. Főleg, hogy nem írja azt például, hogy melyik nóton a tech cave-be. Az összes többit írja, hogyha barlangban van, ha a tech cave-be van valami, azt nem írja. Ennek annyira nem örülök. Jó, Trodon, a Tuszó, az víz alatti barlang, úgyhogy az most nem lesz meg. Úgyhogy a kettő utolsó pedig a Woolly Rhino, illetve a Jutyrannus. És ezek relatív közel vannak egymáshoz, 79-32 és 73-23. Úgyhogy akkor lesz még egy körünk ismételten a map túloldalára. Gyakorlatilag, hát, könnyen lehet, hogy ezek megint ugyanazon a szigeten lesznek. Na nem baj. Meg lesznek szakértve, aztán gyorsan átfutom megint a dolgot, hogy rendben van-e. És aztán holnap akkor a kalandosabb, barlangos nótok következnek, amik hiányoznak. Na, az még jó kör lesz. Én meg a barlang. Hát mindkét állat a havasban van, csak a nótjuk kurvára nem a havasban van, vagy dossziéjuk valamiért. Tehát, hogyha 73-30, vagy 79-32, meg 73-23, akkor azok itt megint ezen az alsó szigeten lesznek, amit mondtam, hogy a kedvencem a legindokolatlanabb. Ugye ABC sorrendben vannak itt az állatnevek. ...79, 32, 79 megvan. Ó, akkor az nem ott lesz. Álljunk meg. Ja de, ott lesz. Mert a 32 az még arrébb van. Ha nem is a szigeten, de itt a sziget mellett. 79... 32, itt lesz valahol. Jó, berepülök. Itt lesz valahol. Ott van. Na, merre van a bézet? Top X. Már is lesem, csak még összeszedem még ezt a nótot, meg még egy nótot, aztán már is ránézek a bázisodra, ha megmondod, hogy mi a koordináta. Akkor már is ránézek a dologra. Jó, és 73... 9, kicsit följebb lesz, és 23-6. Ez az utolsó dosszié. Akkor még ráadásul közel is van a bázisod, nagyon jó. 73, 9, és 23, 6. Valahol itt lesz az utolsó dosszié. Coelodonta makes an impressive beast of burden. Its ability to take on far larger opponents, provided sufficient charging room, as well as its sizable load capacity, make it a solid addition to any trader party or gathering expedition. Na, valahol itt van az utolsó dosszié. A kedves Jutyrannus. A szőrös T-rex, amely kiabál. Túljöttem rajta.
egy hangyányit túljöttem The rajta. Tyrannosaurus is believed to be related to the Tyrannosaurus rex, but it is noticeably different upon first glance. Feathered creatures are not necessarily Azt viewed mondja, as láthatóan dangerous más, mint a predators in T-rex. the Hát same nekem light is föltűnt, as hogy az egyik szőr és a másik However, meg nem. the Utaranus strikes fear into even the island's most skilled hunters. There are few Lássuk a large predators bázist, that are na able to várjál. pack hunt alongside Azt the mondja, generally hogy hostile Carnotaurus, 70, like the Utaranus does. with such ease. 33. It is also the only creature I've seen Várjál, to hogy van. consistently induce a state of panic in opponents with its roar. Upon hearing it, most creatures in the area will flee for safety. 70. A Dobrát. domesticated Utaranus can be a powerful offensive or defensive addition to war parties. Berepülök. With its mighty roar, it can induce fear in opposing creatures. Meanwhile, Utaranus can be trained to develop a confidence-boosting battle cry, which counteracts enemy attempts to induce fear, while also bolstering the resolve of allies, and may even draw wild Carnotaurus to its Yes. aid. These unique leadership qualities make the Utaranus a versatile and, at times, a necessary creature to have on your side during large-scale confrontations. Ez igen. Micsoda bázis. Wow. Az komoly. Jól néz ki. Aha, és akkor itt van egy ilyen kis emelet. Van itt minden. Van még egy emelet. Azért ez igen. Na, ezt szeretem, mikor ilyen bázisok vannak. Nem csak itten kődoboz, hanem rendes bázis. Ez egy nagyon szép bázis lett. Na röppenjünk. Visszaröppenek én is most már a bázisra. Az egy jó kör lesz. Aztán gyorsan átfutom akkor itt a nótokat, hogy hogy állnak. De szerintem akkor gyakorlatilag ott tartunk, ahol gondolom, hogy csak és kizárólag barlangba lévők maradtak ki. Úgyhogy akkor holnap át lesznek nézve a barlangok, ahol lehet még nót. És aztán az utolsó három az ugye a tech barlang. Az meg nyilván majd, ha megyünk. Nem tudom, hogy Bálint mikor akar majd jönni. De mostanában ugye a saját kis világába el van. Ugrál itt föl a Steam értesítés, hogy azzal játszik. Majd, ha lesz kedve, lehet hétvégén vagy valamikor, akkor benézünk a tech cave-be és letoljuk a boszt. Azt is ugye még le kell tolni mind a 3 nehézségi fokon. Aztán, ja. Aztán nagyon kemények leszünk. Meg van még egy dolog, amit meg akarok építeni. Megmondom az őszintén. Mosasaurusra akarok kalózhajót építeni. Nem tudom, hogy hagyja-e alapvetően a játék, hogy milyen magasságig lehet fölépítkezni a platformjerekből, de tök menő lenne építeni egy olyan kalózhajót, amely egy Mosasaurus hátán van, és az lenne a bolygó hollandi. Ez a csodálatos ötletem támadt már egy ideje, csak nem csináltam még meg. Voltak én nekem már ilyen vicces ötleteim annó
Evolve-ba is. Csak többnyire mindig megszopatott a platformnyeregnek a limitje. Többnyire a height limittel volt a gond. Valamiért úgy csinálták meg a kedves játékkészítők, hogy elbasszák a mókát. Na szóval, ott tartottunk, hogy gyorsan pörgessük át az összes nótot, hogy akkor mi is a helyzet. Tehát Helenának a 30-as nótja hiányzik, de Helenának a 30-as nótja az tekkév. Rockwellnek hiányzik a 9-es nótja, de Rockwellnek a 9-es nótja az holnapra marad, mert az víz alatti barlang. Igen, az Lost Fate barlang. Azt mondja, hogy Melyinnek hiányzik a 31-es, az tekkév. Nervának hiányzik a 9-es, szerintem Nerva 9-ese, az is Lost Fate barlang. Akkor oda még le kell majd menni. És akkor dossziékból hiányzik a karka, ami hiányzik ebből a listából, úgyhogy nem tudom hol van, azt majd meg kell találnom. Szóval... igen, karka. Utána... Cnidriadria, kutyafasza, az Lost Hope barlang, utána hiányzik a... Ja, itt volt a keveredés, igen, tehát a... Vagy nem? Várjál, Dimetrodon, Dimorphodon, és a Diplocaulus, ami hibásan van itt benne a dolgokba, tehát a Diplocaulus az nem tudom hol van. A Leech-et nem vettem még föl. A Leech az... Leech... Lower South Cave. Azért majd le kell menni. Mi az, ami még hiányzik? Gyakorlatilag ugye itt hiányzik a Tuszó még. Tehát akkor annyira nincsen sok, ami hiányozna. A karkát, meg ezt a Diplocaulust, ezt ki kell derítsem, hogy ezek hol vannak. A többi meg igazából barlang, úgyhogy szerintem holnap ezt le is fogjuk tudni. És akkor gyakorlatilag a tekkévesek maradnak. Hát mára pedig akkor köszönöm szépen a figyelmet mindenkinek, aki jelen volt. Kitartást a holnapi naphoz, akinek dolgoznia kell és suliba mennie, akinek esetleg szerencsés napja lesz és pihenhet, annak jó pihenést, vigyázzatok magatokra, sziasztok!